Kia ora! Ez a két maori szó azt jelenti, hogy üdvözöllek. Újra az Auraki állatkertben vagyunk, mivel az éjmadár Nightbird Discord szerveren feltettem a kérdést, hogy van-e valakinek kívánsága vagy ötlete, kérése, hogy hol épüljön a mai videóhoz a kifutó. Így esett a választás az Aurakira. Szóval Kia ora újra! Lesz besétálós rész és a legújabb frissítéssel érkezett üvegkupola is, miközben megismerkedhetünk a legkisebb totyogó röpképtelen úszómadárral, a kék pingvinnel. Amennyiben szeretnéd tudni, hogy kinek az ötletei voltak, az imént elsoroltak, vagy te is szeretnéd néha befolyásolni a következő videókat, lépj be a Discord szerveremre, ahol nem mellékesen beszélgetni szoktunk, megosztjuk egymással a műveinket, és Pajor Krisztián, aki amúgy lelkes támogatója a csatornámnak, ellát minket Afrika nemzeti parkjaiból érkező hírekkel és fotókkal. És nem ő az egyetlen. Ezúttal is köszönöm neki és a többieknek is. Te is részese lehetsz ezeknek, ha csatlakozol, és segítheted a csatornát is, ha belépsz a tagok közé. Több információt kaphatsz erről a videó leírásában. Na de térjünk át a kék pingvinre, amely a madarak osztályának pingvin alakúak rendjébe, ezen belül pedig a pingvinfélék családjába, és ennek a Spheniscinae alcsaládjába tartozik. Az Eudiptula madárnem típusfaja. Nevezik törpepingvinnek is, angolul érdekes neve is van, tündérpingvinnek is nevezik, maori nyelven pedig kororá a neve. És ha már a madarakról van szó, akkor elmondom azt is, hogy a Planet Zoo-ban jelen pillanatban 10 madárfaj van. Ezeket összegyűjtöttem egy listába, és ezt a listát megtalálhatod a videó leírásában, ugyanakkor a csatornám közösségi oldalán. Minden madár bemutatója megtalálható benne. Na, újra éles kanyarral érkezünk vissza a kis pingvinünkhöz. A kék pingvin Új-Zéland partvonalának nagy részén előfordul, kivéve Új-Zéland déli szigetének a keleti partján található Otago régiót, mivel ott az ausztrál kék pingvin található, amit vannak, akik Eudiptula nova hollandiae néven külön fajként, mások pedig Eudiptula minor nova hollandiae kék pingvin alfajként tartanak számon. Vagyis csak nézőpont kérdése, hogy az Otago régióban előfordul-e vagy sem. Az ausztrál kék pingvinről viszont azt mondják, hogy eredetileg Ausztráliában volt őshonos. Ókori időkbeli leletek DNS elemzésével és radiokarbon kormeghatározással végzett vizsgálatok alapján a Nova Hollandiae faj csak az 1500-as és az 1900-as évek között telepedett meg Új-Zélandon. Akkoriban, amikor az itt endemikus kék pingvin populációi kezdtek megcsappanni az emberek és a betelepített ragadozók miatt. Sőt, egyes kutatások szerint az otagói ausztrál kék pingvinek még ennél is közelebbi időkben telepedtek le ebben a régióban. A két faj különválasztását már 2002-ben elkezdték, amikor meghatározták az Eudiptula nemzetségen belül az új-zélandi és az ausztráliai kládot. 2016-ban mitokondriális DNS tesztek eredményei részlegesen azt mutatták, hogy külön fajok, míg egy 2019-es kutatás már ezt ismerte el. Abban az esetben, ha alfajként tekintünk az ausztrál kék pingvinre, akkor előfordul Ausztrália déli partjainál is és Tasmániában. Új-Zélandon nem csak a két főszigeten fordul elő, hanem a környező szigeteken, és az országhoz tartozó déli szigetcsoporton is, a Chatham-szigeteken, amelyek neve a helyi moriori nyelven Rekohu, maori nyelven pedig Warekauri, és ködös napot jelent. Elsőnek a német természettudós és református lelkész Johann Reinhold Forster írta le 1781-ben, és eredetileg Aptenodytes minornak nevezte el. A skót gyökerekkel is rendelkező Forsternek jelentős hozzájárulása volt az európai és észak-amerikai ornitológia terén. 92 taxont nevezett meg a növény- és állatvilágból, és ő volt James Cook kapitány második csendes-óceáni útján a természettudós. Na, megint elkalandoztam, mint Cook kapitány. A kék pingvinnek több alfaja is van.
de ezekben nem értenek egyet a tudósok. Mivel a Nova Hollandiae alfajt már említettem, és egyesek amúgy is külön fajként tekintenek rá, ezért a következő felsorolásból kihagyom. A nominális alfaj, amit Forster írt le Új-Zéland déli szigetének nyugati és déli részén honos, valamint a Stuart szigeten. Az Eudiptula minor variabilis az Új-Zéland két fő szigete közötti Cook-szoros és a déli sziget lakója. Ennek az alfajnak a holotípusát Új-Zéland Nemzeti Múzeumában, a Te Papa Tongarewa Múzeumban őrzik. Az Eudiptula minor chatmanensis a Ködös Nap szigetein található meg, és ennek a holotípusát is a Te Papa Tongarewa Múzeumban láthatjuk. Az Eudiptula minor iredalei alfaj Új-Zéland északi szigetének az északi részén honos. Ezeken kívül még van egy úgynevezett fehér szárnyú pingvin is, az Albosignata alfaj, amelyet egyesek különálló fajnak ismernek el, mások pedig az Eudiptula minor Morpha albosignata néven csak a kék pingvin egy színváltozatának ismernek el, és ez a déli sziget keleti részén honos. Mint minden pingvin esetében, a kék pingvin szárnyai is úszáshoz használt evezőkké fejlődtek. Általában 30-33 cm magasra nőnek, és a súlyuk átlagosan 1,5 kg. Ez a legkisebb pingvinfaj. Uszonya, valamint a fej és a felső része kék színű, a fülek környékén palaszürke tollak vannak, amelyek az álltól a has irányába fehérre fakulnak. A sötét szürke fekete csőre 3-4 cm hosszúra nő meg, a lábfejek felül rózsaszínűek fekete talppal és úszóhártyával. Egy fiatal egyednek rövidebb a csőre és világosabb a felső része. Szemükben a szivárványhártya, más néven iris, halvány ezüstös, vagy kékes szürke, vagy mogyoróbarna. A legtöbb tengeri madárhoz hasonlóan az Eudiptula fajok is hosszú élettartamúak. A faj átlag életkora 6,5 év, de egyes kísérletek azt mutatják, hogy nagyon kivételes esetekben fogságban akár 25 évig is elélhetnek. Az Eudiptula minor nem rendelkezik világos kék tollakkal, amelyek megkülönböztetik az Eudiptula Nova Hollandiaétól. Ezen kívül az északi sziget északi részén fekvő Tiritiri Matangi szigeten található populációk hangzási mintái eltérnek a déli sziget Otago régión belüli Oamaruban található ausztrál kékpingvin hangjaitól, viszont a tojók ott is az új-zélandi dialektust használják. Lehet, hogy csak a hímek bevándorlók azon a része. Viselkedésbeli különbségek is előfordulnak közöttük, ugyanis az ausztráliai kék pingvinek alkonyat után nagy csoportokban úsznak és sétálnak végig a parton, hogy elérjék a költési helyeket. Ennek oka valószínűleg a ragadozók elkerülése, mivel erszénylakon az erszényes ragadozók veszélyt jelentenek a kis pingvinek számára. Viszont Új-Zélandon a szárazföldi gerinces ragadozók csak az emberek közreműködésével kerültek a szigetekre, ezért ott nem szokott ekkora elővigyázatossághoz a faj. Egy másik különbség, hogy az Ausztráliában élő faj vagy alfaj kétszer rak tojást, valószínűleg azért, hogy megnövelje a szaporodási esélyeit ugyancsak a ragadozók miatt. Viszont ez az új-zélandi fajoknál nem figyelhető meg. A kék pingvinek nagy csapatokban, akár 100 000-es kolóniákban költenek. Földbe vájt üregekben, gyakran viharmadarak elhagyott fészkében. Az üreg egyik sarkában ürítenek, így minden élősködő kullancs légy odagyűl, viszont a fészek nagyjai tisztán marad. Nappal halásznak és estére térnek vissza az üregekbe, ahova akár meredek parton is képesek felkapaszkodni. Mindezt mielőtt még vadászatra indulnának a ragadozóiknak számító halfarkasnak nevezett ragadozó madarak. A kék pingvin általában egy tojásrakás alkalmával 2 tojást rak, amelyen felváltva kotlik a két szülő 39 napon keresztül.
A fiókák vakon bújnak ki a tojásból, és csak nagyjából 8 hét után merészkednek ki a vízre. A párok ezután is megtartják lakhelyüknek a költőüreget. Táplálékuk heringfélékből, lábasfejűekből, mint a nautilus vagy a kalmárfélék, rákokból áll, amelyekért képesek nagy területeket bejárni és tengerfenékig merülni. Új-Zélandon nagy fenyegetést jelentenek számukra az emberek által betelepített ragadozók, a kutyák, macskák, rókák, hermelinek és vadászgörények, míg Ausztráliában, ott sok veszélyforrás van ilyen téren. Vízben a ragadozóik a medvefókák, a karcányú delfinek és a cápák, míg levegőből a korábban említett halfarkasok jelentenek veszélyt, és a tojásaikra nézve a sirályok is veszélyesek. 2011-ben, amikor Új-Zéland északi partjainál zátonyra futott az MV Rena teherhajó, a tengerbe ömlött kőolaj elpusztított 2000 tengeri madarat. Az ökoszisztémát ért károk miatt pedig még 20 000 tengeri madár pusztult el, köztük kék pingvinek is. Az ilyen esetek, amikor kőolaj ömlik a tengerbe, nem csak a kék pingvinek, de minden pingvinféle létezését súlyosan veszélyeztetik. Összességében a kék pingvin populáció Új-Zélandon csökken. Egyes kolóniák kihaltak, mások pedig továbbra is veszélyben vannak. Néhány új kolónia városi területeken létesült. A fajt nem tekintik veszélyeztetettnek Új-Zélandon, kivéve a fehérúszójú alfajt, amely csak a Banks-félszigeten és a közeli Motunau szigeten található. Az 1960-as évek óta a populáció 60-70%-kal csökkent, habár Motunau szigetén egy kis növekedés is volt. Egy kolónia létezik Wellington kikötőjében, a Matthew Somers szigeten. A Természetvédelmi Világszövetség a nem fenyegetett kategóriába sorolja, és 2020-as becslések szerint a teljes populáció közel 500 000 egyed. Nos hát, elkészült a besétálós üvegkupolás kifutó. Remélem a kis totyogóink nem fognak kisétálni belőle. Meg lehet őket tekinteni víz alatt, víz fölött, szárazföldön és akár vizes földön is. Amennyiben tetszett a videó, nyomd meg a lájkot és iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted. Jusson eszedbe a tagsági lehetőség, és nézd meg a többi videót is, hát ha elnyerik a tetszésedet. Ezennel 3 pingvinfajt mutattam már be, a bemutatókat megtalálod a madarak listájában és a leírásban egyaránt. Vagy akár kattints a videó végén a jobb felső sarokban látható királypingvin videójának a kártyájára, vagy a jobb alsó oldalon megjelenő pápaszemes pingvin kártyájára. Kövesd a bejegyzéseket a csatornán, mert néha érdekes dolgokat is teszek közzé. És látogass el a planetzoo.hu weboldalra, ahol Pajor Krisztián és jó magam cikkeket írunk az állatokról. Köszönöm, hogy megnézted! Én no horrá!